Lengyelország, Dánia, Norvégia, Belgium, Hollandia és Franciaország. 1939. szeptember 1-től Hitler Európa szerte elindította csapatait. A páncerek legénységének kezelési és használati útmutatót helyeztek el a több tonnás páncélozott acéljárművekben. A rövid, rajzokkal ellátott füzet utolsó oldalán ez állt. Minden egyes lövedékért, amit kilősz, apád 100 birodalmi márkát fizetett adóként. Anyád egy hétig dolgozott a gyárban, és a vonatok 10 000 kilométert tettek meg. A tank 800 000 birodalmi márkába és 300 000 óra munkába került. 30 000 ember kap heti bért, 6 000 ember dolgozik egy egész hónapig, hogy neked páncélozott járműved legyen. Mindenki érted, a tank kezelőjéért dolgozott. Gondold meg, mi van a kezed alatt. A német háborús gépezet egy erős, szervezett és legyőzhetetlen nemzet, a náci rezsim, valamint a pénz, a ledolgozott órák és az adók megszállottsága köré épült. A nemzeti szocialista politikának megvolt az ára. A nácizmus történetében mindvégig visszatér a pénz, az ipar és a gazdaság témája. A nácik 12 év alatt az ipari racionalizáció, a pénzügyi műveletek és az ideológiai elkötelezettség közepette megteremtették saját gazdasági rendszerüket. A Hitler rezsim bármi áron harcolt és küzdött a háború finanszírozásáért, a modern gazdaság létrehozásáért és a fegyverek gyártásáért. Hitler 1933. január 30-án jutott hatalomra. Február 3-án jelezte háborúpárti szándékait a katonai vezetésnek. Célunk megtámadni a versailles-i békét, tönkretenni a nemzetközi pénzügyi rendszert és terjeszkedni Kelet-Európában. Hitler háborút akart kezdeni. Amióta 1925-ben a börtönben megírta a Mein Kampfot, teljesen a háború megszállottja lett. A háborúé, amelyet az erősek folytatnak a gyengék ellen, a feltételezett árják a zsidók ellen. A háború nem csak egy lehetőség volt, hanem az egyedüli oka a nácik létezésének. Milyen kegyetlen, szép, erős teremtményeket arra kényszeríteni, hogy harcoljanak halálukig, amikor élhettek volna békésen az erdőben. De kedves Falkman kisasszony, a természetben nincs olyan, hogy békés élet. De professzor, ott sem eszi meg mindenki egymást, igaz? Talán nem, de állandóan küzdenek, és a gyengék veszítenek. A háborúzáshoz hadsereggel. 1933-ban Németországnak ilyen nem volt. A versailles-i szerződés Németország földi haderejét 100 000 főben maximálta. A légi és a tengeri flottát az ország számára nem engedélyezte. A katonai szervezet minimális volt, és a Reichswehr a gyakorlatozásokhoz csak fából és vászonból készült áltankokat használhatott. Hitler egyik első döntése volt a hadsereg újraépítése, és ahhoz pénz kellett. Németországot több éve válság sújtotta, nem volt pénze. A 30-as évek Németországában az életszínvonal leginkább talán a mai Dél-Afrikához vagy Iránhoz hasonlítható. Tehát egy alsó középjövedelmű ország, ahol egyszerre láthatóak a modern ipari termelés autói, autópályái és a parasztok fából készült lovaskocsikkal. Az ország szegény volt abban az értelemben, hogy a nagy világválság következményeitől szenvedett, amely Németországban rosszabb volt, mint bárhol a világon, kivéve talán az Egyesült Államokat. It
A német gazdaság egésze válságban volt. A mezőgazdaság, a bankszektor, az ipar mind szenvedett. 6 millió munkanélküli volt. Az ország erősen el volt adósodva a külvilágnak, főleg az Egyesült Államoknak. Az adósságokat nem tudták törleszteni. A szövetségeknek járó jóvátételi díjakat nem tudták fizetni. A külföldi valuta és az arany csaknem teljesen eltűnt. A munkaerő 40%-a munkanélküli volt. Az alkalmazottak nagy része rövidített munkaidőben dolgozott. A kereskedelem több mint felével esett vissza 1929 és 33 között. Az ipari termelés az 1890 évek szintjére esett vissza. Ez volt a kivéreztetett ország, amelyről a nácik azt álmodták, hogy visszaterelik a háború útjára. A háborúzáshoz acél kellett. Az acélhoz vasérc és szén. A felfegyverzés függött az olajtól, a gumitól és a vegyszerektől is. A fegyverek tervezéséhez és gyártásához munkaerő kellett, mérnökök, kivitelezők és kutatók. A német ipar ismerte a know-how-t, de honnan fog érkezni a pénz? A pénz kényes kérdés volt, mivel a náciknak nem volt, ezért megalkották. Egy kevésbé ismert ember adta elő a bűvészmutatványt. A gazdasági miniszter, aki egyben a német központi bank, a Reichsbank elnöke, Hjalmar Schacht. Ő alkotta meg a MEFO váltót. Akkoriban Hjalmar Schachtot gyakran a német pénzügy varázslójának nevezték. Az ember, aki szinte a levegőből tudott pénzt csinálni. Ismerettségre akkor tett szert, amikor az 1920-as években a hiperinfláció ellen küzdött. De 1934-ben Schacht azt mondja, jó, ha fegyverkezni akartok, akkor különleges eszköz kell hozzá. Mivel a fegyverkezés a Versailles szerződés szerint még mindig illegális volt. Nem volt engedélyezve számukra. Ezért Schachtnak az az ötlete támadt, hogy a váltókat egy alapvetően hamis cég bocsátja ki. Az úgynevezett MEFO váltó egy álcégtől származott, amely alapvetően csak maszkként takarta el a külvilágtól, mi is történt valójában. És a váltókat olyan cégek kapták, amelyek fegyvert kezdtek gyártani. Egyfajta fizetési eszköz volt, amely egy későbbi időpontban készpénzé válik, amikor a kormány ki tudja fizetni. A MEFO váltókat Schacht alkotta meg. A MEFO egy báb vállalat volt, amely 1 millió birodalmi márkatőkével rendelkezett, amit a Krupp, a Siemens és más nagy német fém- és acélipari nevek biztosítottak. A MEFO nem gyártott semmit. Nem vett fel alkalmazottakat, és nem nyitott gyárakat. Az egyetlen dolog, amit a MEFO termelt, az adósság volt, amely majd segít finanszírozni a német felfegyverkezés kiadásait 1934-től. A gyakorlatban azok a cégek, amelyek a fegyverkezéshez szükséges eszközök szállítására szerződtek a náci rezsimmel, nem a hivatalos birodalmi márkában, hanem a MEFO által kibocsátott váltóban kapták meg a fizetséget. A váltók értékét az állam garantálta. A fegyvergyártók egymás közötti fizetőeszközként használták. A MEFO váltó párhuzamos fizetőeszközzé vált, amelyet csak a fegyverkezési szektor használt.
Nagyon elmés eszköz volt, mert először is visszaállította a bizalmat. Másodszor pedig a külvilág előtt leplezte a fegyverkezést, hogy ne láthassák, hogy mi történik. És a kormánynak csak néhány év múlva kellett fizetnie. Kikerülte a fizetőeszköz inflációját. Elkerülte a problémát, amelyet Németország az első világháború utáni években tapasztalt. De mivel Hjalmar Schacht a Reichsbankban azt ígéri, hogy az adósságát készpénzben fizeti majd meg, kis engedménnyel ténylegesen készpénz helyettesítőt adott ki. És ez persze nagyon hatékony megoldás arra, hogyan jusson a fegyverkezési ipar likvid tőkéhez, készpénzhez, amihez szükség van a gyártási folyamat újraindításához 1933-ban. Schacht bűvös trükkje csodát tett. 1934-ben a 4 milliárd birodalmi márkából, amit a fegyverkezésbe fektettek, csak kevesebb, mint a fele került be a birodalom hivatalos költségvetésébe. Hihetetlen fellendülés kezdődött. A fegyverkezés serkentette a gazdaságot, és megszabadította a németeket a válság és a kétség hosszú időszakától. A fém és acélipar volt a nagy haszonélvező. A Krupp rendelései beteltek. A Thyssen vasolvasztói teljes kapacitással működtek. Az IG Farben új, mesterséges üzemanyagon kezdett dolgozni. A Porsche, a Mercedes és a BMW mérnökei új motorokat alkottak a Krupp gyártmányú tankokhoz, a repülőkhöz, amiket a Messerschmitt fog megépíteni, és a Blohm und Voss hajóihoz és tengeralattjáróihoz. Valószínűnek feltételeznénk, hogy a német iparosok örültek a fegyverkezésnek, hiszen természetesen megrendeléseket jelentett, újra tudták alkalmazni az embereket, és ez fegyverkezési fellendülést hozott. De valójában Németországban sok iparos nagyon óvatos volt. Nem akartak olyasmit tenni, ami nem tetszik a szövetségeseknek, vagy ami az országra nézve kockázatos. Tehát a korai években sok iparos habozott. Hitler valójában nem volt a bábja a nagy német iparosoknak. A Krupp, a Thyssen, az IG Farben, a nagyiparos családok a náci elöljárók világától különböző világban éltek. Bár Gustav Krupp, a nagy acél és ágyúgyártó, munkásai között jutalomként a Mein Kampf példányait osztogatta, óvatos volt a náci párttal, amelynek teljes neve Nemzeti Szocialista Német Munkáspárt volt. Az iparosok bizalmatlanok voltak a rezsim társadalmi rétegzésével kapcsolatban. De hamarosan rájöttek, hogy Hitler nem kommunista. A fegyverkezés biztosította a növekedést, és a mefók gyűltek a pénzszekrényekben. Dachauban és Oranienburgban megnyíltak az első munkatáborok 1933. március 20-án. A következő napon odazárták be az első politikai elítélteket. Mert a német vezető iparosok számára az, hogy a nácik megérkeztek a hatalomba, biztosíték volt a kommunista fenyegetéssel szemben. Mondhatjuk, hogy az átnevelés 1933-34-ben kezdődött. A legerősebb mutató a szakszervezetek hatályon kívül helyezése volt, 1933. májusában. Majd különösen a gyárakban bevezették a vezetői elvet, amely a főnök utasításainak engedelmes követését és a gyárakon belüli egyértelmű rangsort hozta magával. Ez azt jelentette, hogy a munkaadó tekintélye megelőzte az üzemi tanácsét, amely a weimári köztársaság
köztársaság egyik társadalmi előrelépése volt. A náci rend érvényesült. A sztrájk törvényellenes lett, a fizetéseket befagyasztották és a szakszervezeteket betiltották. Helyükre a német munkafront került, amely egyetlen szervezetbe tömörítette az összes dolgozót. A nagy üzletelők kívánsága teljesült. Meine Herren Statthalter! Tisztelt előjárók, kerületi vezetők, pártársak és német dolgozók. Autópályákat építünk az autóinknak. A német úthálózat átszervezésével ez az újfajta közlekedési mód lesz az elsődleges. És kevesebb, mint 6 év alatt a hatalmas vállalkozás valóra válik eltökéltségünk. Vágyunk, képességeink és szándékunk jeleként. Németország dolgozói, munkára! Ez volt a propaganda. Németországban autópályák, hidak és házak épülnek csákánnyal és lapáttal. Távol a fegyvergyáraktól, amelyek a legtöbb munkalehetőséget nyújtották, a Führer fogta a munkanélkülieket az utcán és építkezéseken, autóút építésénél adott nekik munkát. Ez volt a nácik gazdasági csodája. Elhitették az emberekkel, hogy a szórakozáson és a fogyasztáson alapuló társadalom, ami az amerikai mintán alapszik, lehetséges. A rezsim szociális volt. A német családoknak házakat és nyaralóhajókat építettek. A lakosság számára készülő termékek elsőbséget élveztek. A Néprádió tömeggyártásban készült, csak úgy, mint a népautó, a Volkswagen. A náci rezsim gazdasági csodája nyilván vonzó ötlet a rezsim számára. És világszerte vannak csodálói. Van egy olyan valós értelmezése, amely szerint a kortársak úgy érzik, hogy rájöttek, hogyan kell irányítani a gazdaságot. És azt az emberi akarat és politika tárgyává tenni. De van egy megtévesztő elem. Az pedig a költségek és a haszon egyensúlya. Tényleg ez lenne az ingyenebéd csodája? Vagyis valóban teljesen ingyen van. És a náci Németország esetében sincs teljesen ingyen, mint ahogy a New Deal vagy a Szovjetunió esetében sem. Mert ugyan a gazdasági növekedés folyamatában több gazdasági tevékenység történik, az emberek nagy átlagban biztos, hogy 1938-ra már jobban élnek, mint 1932-ben, de a gazdaság egyensúlya nagy mértékben eltolódik a fegyverkezés felé. A történelem folyamán, békeidőben soha nem volt ekkora eltolódás a gazdasági alapokban és a termelésben egy nem szocialista államban. A hadi kiadás a német GDP 1%-áról, illetve a nulláról 20%-ra emelkedik 5 év alatt. Két millió munkanélküli ment vissza dolgozni. 5 évvel Hitler hatalomra kerülése után teljes volt a foglalkoztatottság. Ám a jólét nem volt általános. 1934-ben egy munkásosztálybeli háztartás bevétele felét ételre, italra és dohányra költötte. A fizetéseket befagyasztották. De ez sem számított. A német munkások új reményre leltek. Arra buzdították őket, hogy spóroljanak azért, hogy egy nap népautót vehessenek. 5 márka spórolás hetente és autót vezethet. Illúzió. Egyetlen német sem vezetett Volkswagent az 50-es évekig.
A náci rezsimről sokan úgy gondolják, hogy mellé lehet tenni a fegyver vagy vaj görbét, és az elképzelés szerint a német lakosság fogyasztás nélkül működött, mert a rezsim számára politikai elsőbséget élvezett a fegyverkezés. A gazdasági statisztika szempontjából nézve ez igaz, de nem mutatja meg azt, hogy a német lakosság valójában összességében mennyit profitált például szellemi kielégülés terén a fegyverkezés folyamata miatt. Az igazi népi termék valójában a hadsereg volt. Isten előtt esküszöm, hogy a birodalom vezéréhez és a német emberekhez hű leszek. 1935. március 16-án Hitler újra bevezette a katonai szolgálatot. Az újrafegyverkezés hivatalos és látható lett. Kevés olyan dolog van a náci rezsim tettei között, ami népszerűbb lett volna, mint a hadkötelezettség visszaállítása 1935-ben. Az volt az értelmezése, hogy a náci Németország visszaad a német nemzetnek, a német népnek valamit, amitől az első világháború után a versailles-i békeszerződés megfosztotta. Az öröm, hogy valaki a nemzetét felfegyverkezve látja, hogy a fiatal férfiak igazi katonákká, vagyis igazi férfiakká edződhetnek. Ez biztos pénzbe kerül, de a teljes fizetség, vagyis a közös öröm miatt megéri. Konkrétabban, ha valakit behívnak katonának, megtanulhat vezetni, kaphat szép új gépfegyvert, amivel gyakorolhat, megtanulhat rádiózni, új világokat fedezhet fel, és bombázókkal húzhat el az emberek feje fele. Ez olyan modern élmény, amelyben senkinek nem lehet része az 1920-as évek Németországában. A fegyverkezés, a modernizáció egy kollektív folyamata. A háború eljutott az emberek tudatáig. Népszerűek lettek a fegyverkezési parádék. Minden évben nagy rendezvényeket szerveztek, ahol álcsatákat vívtak. A hadsereg támadó tankjait és vadászbombázóit bárki megnézhette. A nácizmus a gazdaságot és a társadalmat a saját háborús képe köré szervezte. A háború tömegszórakoztatássá vált. ...1936-ban az új birodalom hadserege, a Wehrmacht, visszafoglalta a Rajna vidéket, a fontos acélipari termelőterületet, amely a versailles-i béke óta demilitarizált övezet volt. A háború felé menetelve az iparnak egyre több nyersanyagra volt szüksége, amely csekély mértékben állt rendelkezésre Németországban. Külföldről kellett importálniuk, és arannyal, dollárral, frankkal vagy fonttal kellett fizetniük. De Németországnak az sem volt. Schacht aggódni kezdett. A MEFOK természetesen segítettek beindítani a gazdaságot, de most már pénzt kellett értük fizetni. Ebben a tempóban lehetetlen volt a folytatás. A túlpörgetett gazdaságot le kellett lassítani, ami azt jelentette, hogy vissza kellett fogni a fegyverkezést és fokozatosan visszafizetni a mefóváltókat. Ezt elmondta Hitlernek. Schacht azt mondja, nem tudjuk fenntartani a fegyverkezést ezen a szinten túl. Örülök annak, amit elértünk eddig, de ha még ennél is komolyabb lesz a fegyverkezés, akkor mindenféle problémák jelentkeznek a német gazdaságban. Nagy vita tört ki a náci rezsimen belül. Az egyik oldalon Schacht, aki felhasználja a nacionalizmust a német erő újjáépítéséhez és a politikai erőt Németország szomszédaival szemben. De aggódik a német gazdaság egyensúlya miatt, és nem érdeke a teljes szembenállás a világ fontos hatalmaival, ami ebben a pillanatban Nagy-Britannia és Franciaország, a másik oldalon pedig a számok. Nevezetesen Göring, aki a fegyverkezést alapvetően a maximumig akarja felnyomni. Hitler elgondolkodik ezen, és úgy dönt, hogy a gazdasági irányítást elveszi Schachtól,
és egy pártbéli szakértőnek adja át. De kit választ? A legvalószerűtlenebbet, Hermann Göringet. Göring, aki a kezdetektől náci és a rezsim tapasztalt tagja volt, került a német gazdaság élére, hogy keresztül vigye a további fegyverkezést. A mefováltók várhattak. Így Göring lesz a vezetője a második négy éves tervnek. Az első négy éves terv volt 1933 után az első, amely az újraalkalmazásról szólt. A második négy éves terv 36 októberében kezdődik, és átalakítja a német gazdaságot. Göring magára vállalja a felelősséget a kereskedelem, a külföldi valuták, árplafonok és a befektetések miatt. És Göring irányítása alatt egy nagyobb program, az úgynevezett önellátás, is elkezdődik. A major program of so-called self-sufficiency is undertaken. Nem sokára új gyárakat építünk, és lesz saját gumink, saját cellulózunk, műanyagunk és szintetikus anyagaink, hogy ruhákat gyártsuk. Nincs már érdekeltségünk ebben a pamutban, ami milliókba kerül nekünk. Németország egyedül saját erejére támaszkodhatott. Göring behozta a gazdasági autonómia politikáját azzal, hogy saját nevére cégeket alapított. A német Göring műveket 1937-ben alapították, hogy segítsen bányászni és átalakítani Salzgitter gyenge minőségű vasércét. A gazdasági függetlenség beindította a szintetikus gumi, a Buna fejlesztését is, a hatalmas IG Farben koncern vezetésével, amelynek profitja 90%-kal ugrott meg. Németországnak, amilyen hamar csak lehetséges volt, meg kellett szabadulnia az üzemanyag importjától. Hatalmas közbefektetés gyorsította fel a szintetikus üzemanyag gyártását. De a függetlenségnek ára volt. Egy tonna acél a Göring gyárakban háromszor annyiba került, mint a Romániából vagy a Szovjetunióból importált acél. A különbséget az állam pótolta ki, amely megdöbbentő anyagi támogatást nyújtott. A függetlenségért semmi sem volt sok. Szigorúan gazdasági szempontból nézve a függetlenség nem volt reális döntés. A náci gazdaság saját magával zárt össze, hogy felkészüljön a háborúra. Gazdasági szinten a háború már elkezdődött. Annál reálisabban látják a világot, mint hogy elhiggyék, hogy Németország valaha is önellátó lehet. A játék célja itt az, hogy az ország megerősödjön a közelgő háború előtt, hogy rugalmasabb legyen, mint az első világháborúban volt. És természetesen ezzel együtt a náci rezsim növeli a külpolitikai feszültséget. Ott van az Anschluss Ausztriával 1938-ban, és aztán Csehszlovákia és a Szudéta vidék szétválasztására irányuló szándékos puccs, és ez olyan módon növeli a nemzetközi feszültséget, amire a rezsim nincs felkészülve. Az Anschlusszal, amely Ausztria 1938 márciusi elfoglalását jelentette, és utána a kristályéjszaka pogromjával ugyanabban az évben megrajzolták a kimondottan náci gazdaság körvonalait. Egy olyan gazdaságét, amely beépítette a rezsimbe a rendszer szintű antiszemitizmust. Az ellenség nem a nagyiparos, a szivarozó acélbáró. A nácik számára az ellenség kifejezetten a tőkés, a bankár, a finanszírozó, és természetesen ez a megjelenés kitörölhetetlenül a középkorig visszamenőleg összefüggésben van az európai zsidó ellenességgel. Így a náci antiszemitizmus közvetlen kapcsolatban van a gazdasági ideológiával, amely kereskedelem ellenes, pénzügy ellenes és pénzellenes.
amely ezeket nem rögzült, bizonytalan dolgoknak tekinti, amik nem gyökereznek a nemzetben, hanem olyan fajhoz tartoznak, amely a német faj történelmen átívelő esküdt ellensége. Erőszakot tettek a német kultúrán, tönkretették az irodalmat, megmérgezték a német gazdaság szellemét, az ipart szerencsejátékká alakították, kimerítették a mezőgazdasági és gyári munkásokat, és tönkretették a német kereskedelmet. A zsidókat gyakran tekintik élősködőknek, akik a globális pénzügyi kapitalizmus aranyklikéhez tartoznak, amit az arany és a pénz szimbolizál. A másik oldalon pedig ott volt a vér és a föld világa, a hűség és a tisztelet, amit Németországgal hoztak összefüggésbe. A nemzeti szocialista vízióban a pénz és a faj összeegyeztethetetlen volt, mert a pénzügyek velejárója volt az emberek közötti kapcsolat és a kereskedelem. A nácik pénzellenesek voltak, ennek ellenére finanszírozniuk kellett a gazdaságot. Ebben az új gazdasági paradigmában, amelyet a nácik próbáltak beállítani, az árjáknak nem kellett vásárolniuk, csak elvenniük, nem kellett fizetniük, csak lopniuk, elsődlegesen a zsidó lakosságtól. A zsidók kifosztása és az erőszak a zsidók ellen kéz a kézben haladt. Megtörtént 1938. márciusától Ausztriában, a betört üvegek éjszakájának is nevezett programmal pedig Németországban, 1938. november 9-én. Elsősorban elkobozták a tulajdonukat, másodszorban közösségeket támadtak meg, zsinagógákat és egyéneket is. Olyan hangulat alakult ki, amely azt akarta elérni, hogy a zsidók elhagyják az országot. És ez nagy vagyont és pénzt hozott a birodalomnak. ...1938 nyarán Bécsben felállítottak egy hivatalt, amely kifejezetten a zsidók kitelepítésével foglalkozott. Eichmann vezette. A célja az volt, hogy a zsidókat távozásukkor erősen megadóztatták, és minden tulajdonukat Ausztriában kellett hagyniuk. Ugyanezt a felállást másolták Berlinben, 1939. januárjában. Világos volt, hogy a kifosztás a kirekesztés gépezetéhez kapcsolódott. A nácik hatalmas bírságot róttak ki a zsidó közösségekre, hogy ki tudják fizetni a kristályéjszaka kárát. A kirakatokat ki kellett cserélni, sürgősen üveget importálni Belgiumból, ami a birodalmi banknak 3 millió márkányi drága valutájába került. Göring őrjöngött. Még a tapasztalt náci tiszteknek is követniük kellett a piac szabályait. Még egy kis ideig. A zsidóktól ellopott pénz, az osztrák acélbányák és gyárak megszállása, a cseh tankok rekvirálása és a német gyárak intenzív mozgósítása ellenére a Führernek még mindig nem volt olyan hadserege, amely Európa megszállásához kellett. A Wehrmacht, amely Hitler 50. születésnapján 1939-ben Berlinben felvonult, csak részben volt motorizált. A hadsereg főleg lóháton és kerékpáron vonult fel. Krupp páncélozott járművei is felvonultak, ám a francia tankoknál gyengébbek voltak. A haditengerészetnek csak 5 hadihajója volt, és a légierőnek egyetlen nehéz bombázója sem. The
A kérdés, hogy vajon Németország készen állt-e a háborúra 1939-ben, azóta is sok vitát váltott ki, mert abból a kérdésből fakad, hogyan kezdődött el a háború. Azok, akik úgy gondolják, hogy Németország készen állt, szándékosnak tekintik. Szerintük a háború Hitler döntésének egyenes, lineáris következménye. Azok viszont, akik úgy gondolják, hogy a német gazdaság nem állt készen a háborúra 1939-ben, úgy tekintik, hogy a háború téves számítások eredménye. Az én véleményem, hogy amint Németország rájött, hogy a német gazdaság nem kész a háborúra, az természetes módon rögtön a háború elkezdését okozta. Hitlert sokan vádolják, hogy nem tartotta erősen a markában a gazdaságot, nem követte a részleteket, de én nem hiszem, hogy ez igaz lenne. Ő felfogja a helyzetet, de arra jut, hogy stratégiai szempontból, ha az ember elkötelezettje a háborúnak, tudja, hogy háborúnak kell lennie, mert az ideológiája azt mondja, ha én nem indítok háborút, a zsidók indítanak háborút ellenem valami más módon. Vagyis tovább kell lépni a háborús fázisba, és ha Németországnak van reménye a túlélésre, a német faj túlélésére, akkor ez most sokkal jobb pillanat, mint 2 vagy 3 év múlva lenne, mire a katonai bürokraták befejezik a projektjeiket. Hitler ezt mondta a katonai vezetőknek. Nincs mit veszítenünk, de mindent megnyerhetünk. A megszorítások miatt a gazdasági helyzetünk nem tartható. Göring a megmondhatója, cselekednünk kell. Mindenki meglepetésére Németország és a Szovjetunió meg nem támadási szerződést kötött. A német-szovjet paktumot 1939. augusztus 23-án írták alá. Németország legfontosabb döntése természetesen a szovjet szövetség volt. A Hitler-Sztálin egyezmény 1939 őszén megerősíti a Szovjetuniót. Mindkét fél stratégiai partner Lengyelország elpusztításában, de a német háborús törekvések fő gazdasági ellátmányának alapvető forrása is, főleg az olaj, némi gabona, vas, fém és az acélgyártás alapanyagai miatt. Ez biztosítja a német háborús törekvések hátterét.1939. szeptember 1-én a német csapatok megszállták Lengyelországot. Gyors és nagyhatású győzelem volt, de a muníció gyorsan fogyott, és a támadó tankok egynegyede megsemmisült. Ez rányomta a bélyegét a dolgokra, mert a nagyfokú újrafegyverkezési program ellenére, amelyet 1933 óta erőteljesen folytattak, a gazdaság nem reagált. Lengyelország megszállása miatt a konfliktus részese lett Franciaország és Nagy-Britannia. Kezdetét vette az úgynevezett furcsa háború. Francia és német csapatok figyelték egymást az erődítmények mögül a Maginó és a Siegfried vonalaknál. Az átmeneti nyugalom lehetőséget adott a náci háborús gazdaság alapos átszervezésére. A háború kitörésével világossá vált, hogy senki nem irányította igazán a háborús gazdaságot. Hitler úgy döntött, eljött az ideje, hogy kinevezze a lőszerek és fegyverek gyártásáért felelős minisztert. Fritz Tottot jelölte ki a náci párt mérnökét, aki az autópályák építéséért volt felelős a 30-as években. Majd az erődítményekért 1938-ban, 39-ben, 40-ben és így tovább. Hitler bízott benne, ő lett a muníció minisztere, és az elképzelés szerint most már ő ellenőrzi, mi folyik, hogy valamilyen rend legyen a háborús gazdaságban. A katonaságnak nem tetszett a civil főnök, és az volt a baj, hogy a légierő gyártása nem tartozott hozzá. Nem ellenőrizhette a munkát, az árakat, a nyersanyag elosztását. Nagyrészt a gazdaság más részei ellen dolgozott, amik saját érdekeit akarták érvényesíteni. Göring például folytatni akarta a nyersanyaggyártás nagy befektetési programját. Még akkor is, ha a forrásra a fegyverkezéshez lett volna szükség.
Hitler néhány nagy döntést hozott. Feláldozta a tengerészetet, fenntartotta a tanképítési programot, de a lőszert és a légierőt helyezte az első helyre. Luftwaffe a katonai kiadások 40%-át kapta meg. És mindenek fölött a fegyverek, a lőszerek, a lövegek gyártását is meg 8-szorozták. A fegyverkezési miniszternek, Tottnak sikerült elérnie, hogy a háborúipar kifejezetten rövid távú, elérhető célokra koncentráljon. Csak az azonnali háború számított, azon kívül semmi más. A célt elérték. 1940. januárja és júliusa között a fegyvergyártást megduplázták. Ez volt a leglátványosabb növekedés a háború alatt. Májusában Dániát és Norvégiát is megszállták, majd Belgiumot, Hollandiát, Luxemburgot és Franciaországot, mindössze pár hét leforgása alatt. A birodalomban eufória tört ki. A rezsim a propagandafilmekben, a háttérben stukákkal és páncerekkel az ész győzelmét ünnepelte. Németország, a szegény ország, amelyet túl kicsi területre szorítottak be, új életre kelt. A nácizmusnak köszönhetően a nemzet felülmúlta önmagát, leküzdötte a pénz és a nyersanyagok hiányát. A náci gazdaságnak sikerült megszabadulnia az anyagi kötöttségektől. A valóságban a németek ki voltak éhezve. A tankokba üzemanyag kellett, és a háborús gazdaság megkövetelte a magáét. A nemzeti szocialista rezsim hitelből indított háborút. A hitelt mefóváltók mögé rejtették, amelyeket a rezsim pénznyomtatással kezdett visszafizetni. És a hitelt a megszállt országok kifosztásával egészítették ki. A náci gazdaságot a háború éltette. A katonai felszerelést, a nyersanyagot, az üzemanyagot, az ónt, a rezet, a mozdonyokat, az ágyúkat mind lefoglalták, rendszerezték, elraktározták a hadizsákmányok közé. Az egyik megoldás volt a megszállt területektől pénzt elvonni. Franciaországnak például nagy mennyiségű pénzzel kellett támogatnia a német háborús törekvéseket. Ez igaz volt Európa többi részére is, de Franciaország volt a leggazdagabb megszállt ország. Végül a német háborús költségeknek körülbelül a harmadát a megszállt területek pénzéből finanszírozták. Ezüstöt és aranyat Lengyelországból, gabonát Franciaországból. A nácik Európa szerte elloptak mindent. A gazdaság működéséhez szükség volt a fosztogatásra. A német katonáknak ételt kellett lopniuk. A korrupció hétköznapivá vált, és mindenki ott segített magán, ahol tudott. Különösen 1933 előtt a náci propaganda folyamatosan ismételgette, hogy a háborús nemzeti szocialisták mind a rendszer áldozatai, a demokrácia és a zsidók áldozatai. Így 1933 után, amikor a nácik hatalomra kerültek, nem csak, hogy nem voltak erkölcsi gátlásaik, hanem teljesen tudatosan, illegálisan cselekedtek. Amikor az áldozataik kárán meggazdagodtak például,
bereichern. Sokan úgy gondolták, ez teljesen normális. Erre fel vannak jogosítva. Völlig normal als ihr selbstverständliches Recht betrachtet. Az erősek feljogosítása azt jelenti, hogy egyáltalán nem érezték kötelességüknek figyelembe venni a gyengébbek jogait. És a meghatározás szerint ez az ideológia maga után vonta a korrupciót. Amikor az áldozatoknak nincsenek emberi jogai, nincs joguk a tulajdonhoz, akkor ideológiai szemszögből teljesen igazolt őket kirabolni. Hitler és Göring különösen járatos volt a korrupcióban. Ők voltak a történelem messze legnagyobb tolvajművészei. Hermann Göring maga több mint 1375 festményt, 250 szobrot és 168 faliszőnyeget lopott el, amelyeknek értékét több milliárd euróra becsülik. Máshogy mondva, gyalázatosan összemosódott a gazdaság, az állampárt és a privát szféra, amelyeket nem lehetett elválasztani egymástól. Németországban mindenből hiány volt. Ételből, alapanyagból, pénzből és katonai felszerelésből. A legyőzött és megszállt országokban szervezett fosztogatás folyt. A lopás törvényes és hétköznapi lett. A rögtönzés és a lopás keverékeként a német háborús gazdaságon bábeli zűrzavar lett urrá.